A rendelkezésre álló adatok szerint a férfi 2023. májusa és szeptembere között Tiszaföldváron két alkalommal is lopott. Egyszer közterületről kerékpárt, majd egy másik alkalommal egy vendéglátóhelyről mobiltelefont, míg másik két alkalommal családi házak udvaráról szeretett volna lopni, de a tulajdonosok észrevették, így elmenekült. A férfi 2023. szeptember 3-án a kora esti órákban a kerítésen át bement egy tiszaföldvári kertesház udvarára, onnan a be nem zárt bejárati ajtón keresztül a házba, ahol szembe találkozott az ott lakó 80 éves férfival. Volt itt egy nálam magasabb, erősebb fiatalember, aki valamilyen csellel beütött a lakásba. És neki, nekem esett, hát ütött, vert, egyébként túlzottan nem, de megütött, és szerencsére a rendőröket sikerült ide juttatni és elvitték. A többször is büntetett, különös visszaeső férfi esetében az ügyészség megalapozottnak látta a szökés, elrejtőzés, valamint a bűnismétlés veszélyét is. Továbbá hivatkozott az ügyészség arra is, hogy a rablást úgy követte el, hogy ebben az ügyben a lopás miatt korábban már kihallgatták gyanúsítottként. Van, hogy azt sem veszem, hogy mikor lopnak. Éjjel. Van úgy, hogy hát ugye este mindent eldugok, megzárok, és mégis megtalálnak. Megtalálják a táskát, megtalálják a pénztárcát, ellopták az okostelefonjaimat, hát a televíziókat, de mondjuk az nem hiányzik, mert úgy se látom, a tévét nem nézem. Pénzt nagyon sokszor elvittek, általában mindig kiürítik a pénztárcámat. Legelső alkalommal május 19 és 21 között. Akkor volt, hogy elvitték a nyugdíjamat, már aztán május 19-én kaptam, elvitték a nyugdíjamat, meg az előző hónap is spórolt pénzemet, kb. 248, 300-valahány ezer forint ilyen. Úgyhogy akkor nem maradt semmi pénzem. A bíróság az ügyészség indítványát megalapozottnak találta, és elrendelte a férfi letartóztatását. A bíróság végzését a férfi tudomásul vette, azonban a védője nem volt jelen az ülésen, így a döntés még nem végleges.